Nekem elegem van abból, hogy itt mindenki gyűlöli egymást. Nem értem, hogy lehet azt gondolni, hogy te egy ilyen-olyan izé vagy, te meg egy nagy, hogy hívják. Így nem lehet élni. De én már kifelé megyek, és nekem már mindegy, hát tökölsz a hajam, mindjárt meg fogok halni. Én már majdnem 60 éves vagyok. Nekem, én ezt fölülről és kívülről nézem, de szánva és nagyon elkeseredem. Én találtam ezt az idézetet, de az, hogy ezt mikor mondtál, arról fogalmam sincs. Viszont az az idézet, az évtizedek vagy századok óta igaz lenne itt erre az országra, meg a lelkivilágra, meg hogy egymáshoz állunk. Hát a punknak éppen ez a lényegem, hogy bárki lehet zenész, bárki elmondhatja azt, amit gondol, és nem kell hozzá iskolába járni, nem kell hozzá tanulni semmit, hanem ez mindenki. Hát magadat tanítani, nem azt hát de úgy értem, hogy nem kell hozzá egy külső autoritás, vagy bármi, hogy te most zenész legyél. Az is biztos. Hanem veszel egy szar gitárt, és akkor el tudod, és tudsz magadnak kultúrát csinálni, egy saját művészetet. Hát szerintem, hogyha valaki komolyan veszi a zenét, és szövegeket ír bele, vagy valamilyen számcímet, vagy akár albumcímet kitalál már hozzá, azzal valamit közölni akar. Jó, az van, hogy a Rákosék hoznak ebből a bőgő cuccot, de nem tudom, hogy mindenkinek lehet használni. Azt mondták, hogy lehet mindenkinek használni, de... A zene is egy kommunikációs forma, tehát hogy azért nincs olyan, hogy nem dühös punk zene. Célja maga a zenélés, hogy a zenevel által igazából kifejezzük saját magunkat, ez ugyanoda kapcsolható vissza. Kifejezzük saját magunkat, jelen helyzetben a punkon belül a gyűlöletünket, meg a dühünket az iránt, ami itt történik. Ahogy történik, meg ahogy tényleg mi élünk benne. Aki alapból nem nyitott, vagy nem ebbe a közegben mozog, annak ez semmit nem jelent. Amúgy sem hiszek abban, hogy az emberek egy valamilyen gondolattól teljes világnézete így kiderül és megváltozik. Ha valakinek segít, hogy ki tudja ereszteni a dühét, és ez lehet, hogy segít az embereken, akkor ez is célja. Nagy rész kieresztés a vége, mert igazából nem fogom sajnos lelőni a Jó, de kormányfőt akár nyilván egy zenei műfaj, tehát nem egy terror csapat. Amikor annak még elkezdtük ezt csinálni, punk, vagy akármi, akkor volt mi ellen harcolni. És igazából most azt vettem észre utóbbi időkben, meg hogy mindenki, ugyanazok a reflexek jönnek, és ugyanazok ellen lehet harcolni, mert ugyanazok a reflexek működnek a politikai elitnél. Tehát ugyanúgy keszik mindenkit, az emberek a saját érdekeit mérik. És csak azt úgy hívták, hogy kommunizmus, meg úgy hívják, hogy most rablógazdálkodás, vagy nem tudom, hogy hívják. Szerintem maga ez a kapitalista berendezkedés olyan, hogy ebbe valaki mindenképpen megszokja. És igazából ez a jobb, tehát igazából most így fel van osztva jobb és bal oldalra, ami mellett az embereket így igazán így újra jó egymásnak lehet uszítani. De szerintem igazából a lényeges törésvonal az a fent és a lent között van. Ez nem pártfüggő szerintem, tehát én nem látok akkor a különbséget. Pont ez, ami szerintem az egyik ilyen legnagyobb csalódás után itthon, amiről beszéltünk a rendszerváltás után. Tehát ott kaptunk egy lehetőséget, amit nem használtunk ki. Gyakorlatilag megörököltük ugyanazokat, amik előtte is megvoltak, és amik azóta ugyanúgy végigkísértünk, tehát ugyanazok az emberek ülnek ott. Tehát kicsit jobban próbálkozunk, lehetünk volna egy Szlovákia. Várj, ezt még nem rakjuk fel gyorsan? Mindig meg volt ez a kritikus vonal a pályánknak. 90-es években talán egy kicsit kevésbé. Ott volt szerintem egy kis törés, ugye 80-as évek zenekarai közül nagyon sokan diszidáltak, feloszlottak, elmentek más irányba. Az biztos, hogy a 90-es évek elején azért volt egy ilyen eufória-szerű Magyarországon, amikor mindenki azt várta, hogy most akkor így megváltozik minden. És idővel ez kiderült, hogy hát még
bizonyos szempontból megváltozik minden, minden kicsit szarabb lesz, viszont ugyanazok az a reflexek meg megmaradtak, amiket a kommunizmusból átörököltünk. Tehát ez a párhuzam a 80-as évekkel már csak azért is jöhet állandóan elő, mert gyakorlatilag ugyanolyan, mint soha nem is érte volna véget a 80-as évek. Van egy ideológia, ami most gondolom a jobboldali kereszténység, de hát ez meg úgy, mint a gyurma, úgy formálják mindig éppen olyan alakra, amikor hogy a tetteikhez igazítsák. Tehát, hogyha mondjuk én elgondolkozom a kereszténységről, ugye az valamennyire mondjuk a szeretetet kéne, hogy hirdesse. Ezt nem lehet mondani, hogy ez a kormány szeret túl sok embert. Ma jelenleg Magyarországon működő punkzenekarokból 4 összeállt, tud csinálni egy lemezt, és ez szarul élünk, mindenki szarul él, valaki ezért, valaki azért, és ezt így mondjuk el, mi most ennek a úgymond Orbán népe az, hogy ez a nemzedék vagyunk, a 2010-es években élő nemzedék. Kormány működése rányomja a bélyegét erre, de nem volt ez sokkal külön mondjuk azelőtt sem. Tehát igazából mi olyan szinten vagyunk politikusak, hogy nem Fidesz ellenesek vagyunk, hanem kormány ellenesek szerintem általában. Szám van, ami valamilyen szinten politizált. Ugyanúgy vonatkozik mondjuk az ukrán helyzetre is, vagy mondjuk akkor nem volt annyira ez a menekültválság, de hát erre is, tehát ezt se értjük az emberek. Tehát mostában így, tehát hogy nem az van, hogy egy atombombát fognak rádobni, hanem van egy ellenség, akit így nem látsz, csak félsz tőle, hogy majd jön. Tehát most ez a hidegháborús helyzet, csak ez így ilyen, vannak a gonoszak, meg vannak a jók, tehát ide van egyszerűsítve az egész, és akkor mindig az éppen hangosak, vagy akiknek van szócsövük, tehát mondjuk a kormányok meghatározzák, hogy ki a gonosz, mert ők a jók, és akkor ezzel meg fognak védeni. Tehát, hogyha nem lenne semmi probléma, akkor nem kéne, hogy egy pályának nem kötelező lennie. Képtelen vagyok elképzelni egy olyan világot, ahol minden annyira jól működik, hogy nem lennének frusztrált emberek. Megnézed például a világ leggazdagabb és legélhetőbb országait, ami jelen kívánságaik, sztenderdjeik szerint annak minősül. Svédország, Svájc, stb. Ott is megvan ugyanez, tehát egyfajta elégedetlenség, vagy megnyilatkozás. Vagy pedig más szegény országokon élősködve tudják azt a szintet hozni, amin vannak, vagy amin élnek. Tehát beszélgettünk egyszer egy lányal erről, nem tudom, te emlékszel, de tök mindegy is, hogy ő bele akarja dobálni az üveget a folyóba. Ja, igen. Mert ott ők Svájcban ezt nem tehetik meg, és ez mekkora képmutatás, hogy ők nekik ott tiszták a folyóik. És tiszták a folyóik azért, mert a szemetüket más országok folyóiba engedik. Tehát most ez csak egy példa nyilván. Tehát az, hogy egy társadalom jól él, hogy egy országnak jó dolga van, annak az árát valahol máshol megfizetik. De amúgy megbaszhatja, hogy üvegeket dobál. Egyébként igen. Többféle eszmét hirdet mindenki most már, tehát igazán többféle. Akkor az volt, hogy harcoltunk egy cél ellen, most már sok minden lehet. Amennyire mostanában foglalkoznak a nők jogaival, amennyire mostanában foglalkoznak a melegek jogaival, ez egy nem tudom, hogy 80-as években volt ilyen. Elég egyértelmű volt, hogy mi a probléma, itt voltak a nyakunkon az oroszok, azért senki nem szeret egy megszállt országban élni, illetve nem volt annyira differenciált, annyira sokrétű az egész, tehát mindenkinek színes haja volt, meg biztosítótűt volt, meg stb. Most végignézzel rajtunk, nem látsz ilyet. Itt nem hiszem, hogy fogsz látni valakit, de viszont látsz rasztát, látsz embert farmer jackibe, látsz embert katonai gatyába, látsz embert bakancsba, és most csak a külsőségekről beszélek, de ez ugyanúgy megnyilvánul a itteni dolgokban is, szóval. Mi is így négyünket nézve elég különböző emberek vagyunk, szerintem ahhoz képest elég divers kis brigád.
Csak hogy érted, ez egy ilyen agresszív, extrém zene, amit egy átlagos ember nem tud befogadni, meg megijedt tőle. Tehát megmutattam anyámnak, és azt mondta, hogy ez nem zene. Vagy ez nincs is megírva, ez össze-vissza van. És akkor, hogyha innen nézzük, akkor nyilván akik már lejönnek a koncertre, és nem véletlenül most az egy megjelenmásról, azok ebben mondjuk hasonlítanak ránk. Hogy sok fogyatékos ember megfér egymás mellett, hogy mindenkinek van valami olyan dolga, ami mondjuk biztos, hogy találok mondjuk olyan ember 5-öt itt ezen a koncerten, vagy ezen a helyen, aki mondjuk valamilyen szinten úgy gondolkodik, mint én, azt csinálja, amit én, és akkor van egy másik ember, aki a szöges ellentétem, de ő is talál itt ilyen embert, és mégis így mindannyian megférünk egymás mellett. Valaki például nem tudom, van akik nem isznak például, hogy elutasítanak minden tudatmódosítót. Vannak, akik az állatok kizsákmányolása ellen tiltakozva nem fogyasztanak állati termékeket semmilyen formában, és a többi. És ki mit tart fontosnak? Van, aki antikapitalista, van, aki nem tudom, van, aki mindent leszar, csak inni szeret. Szóval nagyon széles a spektrum, és de mégis az egész csak egy közösség. Ami az utcán mondjuk nem történne meg, azt ebben a közegben, amit magunknak építünk, így nap mint nap, azt így meg lehet valósítani. Nagyon hasonló a gondolkodás, nem ugyanolyan nyilván, de az tényleg fontos, hogy nagyon hasonló, és az is cél, lehet ilyet mondani, hogy ez engem boldoggá tesz. Azzal együtt, hogy ilyen szomorú dolgokról is szó van nyilván, boldoggá tesz, meg biztos vagyok benne, hogy a többieket is boldoggá teszi.